Húsvéti meglepetéseim, húsvéti tojások, húsvéti nyuszik, egy óriási húsvéti tojás, és egy másik húsvéti tojás. Be is mutatnám, itt a tálcán vannak a piros, zöld, sárga húsvéti tojások, vagyis ezt aranynak hívhatnám. Van 4 darab piros húsvéti tojásunk, egy sárga színű és egy zöld. Ez összesen 6 darab. 4 darab nyuszi tojásunk. Vagyis több. Eltévesztettem. 2. 3. 4. 5. 6. És 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Easter eggs. Rabbits. Egy húsvéti tojás, egy óriási, és egy másik húsvéti tojás, de ez kisebb, mint a másik, de egyforma, csak nincs benne ez a kis kendő dolog, ahogy látjuk. És összesen ennyi az ajándékunk húsvétra. Látható, megéri. Itt van az összes. 7 rabbits, 7 Easter eggs, és egy nagy óriási húsvéti tojás. Ezt azért mondtam angolul, hogy megértsék a külföldiek is. Néhány szót tudok angolul, de nem baj, magyarul mondom a dolgot. Itt vannak az összes nyuszi tojásaink, itt vannak a tojások, és a másik tojás is, és ennyi van a dobozban, vagyis a tárolóhelyen, ahol voltak a húsvéti ajánlataink. Ezt hamar meg is fogjuk enni, mert nagyon szeretjük.